A témám címe a nézőpontváltozás, ami egy óriási nagy lehetőség az egyes ember életében, és minden ember életében, a társadalom életében is, hiszen a hipotézisem az, hogy ha az ember gondolkodásmódja változik, akkor megváltozik a ráépülő struktúra is. Az én életem ezt példázza. Ahogy látják, domonkos szerzetes nővér vagyok, de valóban, ahogy Csaba mondta, menedzserként és közgazdászként dolgoztam az üzleti életben jó sokáig rendbelépésem előtt. De amikor dolgoztam, már akkor is többször megfordult a fejemben az a kérdés, hogy vajon az élet végső értelme, igazi értelme az-e, hogy a pénzt felhalmozom, hogy sokat utazok, hogy céges autóm van, vagy van-e valami más értelem is. Egész pontosan az én életemben akkor jött a válasz, amikor édesanyám betegsége és halála megtörtént. Akkor változott meg a nézőpontom, akkor változott meg az értékrendem, a gondolkodásom, mert megéltem azt, hogy a szeretet, a más emberrel való törődés, az, hogy valaki másra van gondom, ez jóval nagyobb érték, mint a pénz és a profitnak a világa. Hogy mi történt velem, azt nagy gondolkodók segítségével szeretném elmondani. Arisztotelésztől, Aquinói Szent Tamáson keresztül, a már említett Maslowig, Alasdair MacIntyre-ig, és rengeteg ember gondolkodásában benne van egy értékrend a mai világban, ami szerintem alternatívát jelenthet a mainstream gondolkodással szemben. Mi is ez az alternatíva, amiről beszélek? A Maslowi piramisnak van egy előképe. A görög filozófusok, klasszikus filozófusok már kitalálták azt, hogy a világ értékeinek van egy hierarchikus rendje, és ebben az értékhierarchiában az alsó szinten fekszenek az anyagi javak, az élettelen materiális világ. Viszont a hierarchia csúcsán az erkölcsi javak állnak, és ez az egész hierarchikus rend rámutat egy végső, egy legfőbb jóra, és ez a végső és legfőbb jó Arisztotelész szerint az igazság szemlélése. Aquinói Szent Tamás is kidolgozta az erénytanát ebben a logikában, és ő is beszél a jók hierarchikus rendjéről. A jók hierarchikus rendjében szerinte alul az úgynevezett hasznos javak foglalnak helyet, ezek nála is az anyagi jellegű javakat jelentik, de ezek nem önmagukban értékesek, hanem eszközök. Annyiban értékesek, amennyiben rámutatnak más jókra, más javakra. Ilyen például a keserű orvosság. A keserű orvosság sem önmagában jó, hanem annyiban, amennyiben az életértékét, az egészségértékét segíti elő. Nála is, Tamásnál a hierarchia csúcsán az erkölcsi javak állnak, és ez a hierarchia nála is rámutat egy végső, egy legfőbb jóra, ami az ő megfogalmazásában Isten. A két szint között a hierarchiában foglal helyet az élvezetnek az értéke és az örömnek az értéke. Ez az élvezet és az öröm kíséri a többi jót. Tehát nagylelkűnek lenni jó, becsületesnek lenni akár élvezetes is lehet, ez a jót tenni jónak a logikája. Ebben az egészben, hogyha el akarjuk tenni magunkat és el akarjuk képzelni a mi életünkben, akkor most mindenki képzeljen maga elé egy vacsoraasztalt. Jó, elmegyünk vacsorázni. Ebben a vacsoraasztal, ez a vacsoraasztal tele van mindenféle jóval. Van rajta paprikás, csirke, sajt, bor, és mi élvezzük az ételnek az ízét. De a vacsoraasztal fölött egy intellektuális beszélgetés is részben megy. Mondjuk beszélgetünk a TED konferencia előadásairól. És hogyha a mértékletesség erénye is részt vesz ebben a vacsorában, akkor nem kisebb értékeknek hódoltunk, mint a fenntarthatóságnak és a javak igazságosabb elosztásának. Tehát megfontolhatjuk, hogy érdemes-e mértékletesnek lenni a vacsoránál. Egyáltalán nem mindegy, hogy az életben mi a cél és mi az eszköz. Vannak célok és vannak eszközök. A mai fogyasztói logikában a materiális labak célok, és cél a profit maximálás, cél az egyéni haszon maximálás, és célok a hedonista értékek is, ami Tamásnál ugye a második helyen volt, és beelőzték őket az erkölcsi értékek. Ebben a mostani logikában az erkölcsök, az erkölcsi javak mintegy degradálódnak a második helyen az eszköz szintjén. Stephen Covey neve biztos mindenkinek ismerős,
Az ő könyvében van leírva az, hogyha egy menedzser azért erényes, mert hatékonyabban tud vezetni, és így a vállalat profitját növeli, akkor ezek az erények nem igazi erények, ezek egy torzult struktúra. A mi rendünkben, a mi elképzelésünkben az erényeknek egy célhelyük van, tehát a helyük a célok között van, és van egy instinktív belső értékük. Ezt az instinktív belső értékét segítik elő a hasznos javak. Erre az egész egyéni értékrendre, amit most elmondtam, fölhúzhatunk egy gazdasági struktúrát, egy gazdasági szerkezetet, aminek azt a nevet adhatjuk, hogy a háromdimenziós gazdaság. A háromdimenziós gazdaságban először a két dimenziót járjuk körül. Itt találhatók a tamási hasznos javak, gazdasági kontextusban a beruházási javak, a marketing stratégia, a pénzügyi eszközök, itt van a profit is, és ezek eszközként szolgálják a harmadik dimenziót. És ez a harmadik dimenzió nem más, mint az értékeknek a dimenziója, a közjó, a biztonság, a szolidaritás, a mértékletesség, a becsületesség, stb. Ezeket az értékeket segítik elő ezek a hasznos javak. Ebben a háromdimenziós gazdaságban más lesz a gazdaságnak a célja is. Míg a két dimenzióban a profit maximálás volt a cél, addig a három dimenzióban a közjó lesz a gazdaság célja, ami nem más, mint emberi kiteljesedés. Ez a kiteljesedés mind egyéni, mind közösségi síkon végbe megy. A két dimenzióban tehát életszínvonal, a három dimenzióban életminőség megvalósulása történik meg. Végbe megy a profit trónfosztása is. A profit cél volt, de cél helyett eszköz lesz. A profitnak egy haszon értelme helyett hasznossági értelme lesz, és az uralkodó szerepe helyett egy szolgáló szerepet tölt be. Ezért ezt a háromdimenziós gazdaságot szolgáló gazdaságnak is szokták nevezni. Megváltozik az ember önérdeke is. Míg a két dimenzióban az Adam Smith-i homo economicus motiválta a gazdasági tevékenységre az embert, aki a saját szubjektív hasznát maximalizálta, addig a három dimenzióban a homo moralis foglal helyet, és ez a homo moralis egész más önértékkel rendelkezik. Erich Fromm megfogalmazásában ez egy objektivista önérdek, vagy mondhatjuk felvilágosult önérdeknek is. Úgy fogalmazhatjuk meg, hogy az én önérdekemben benne van a másik ember jólétének az akarása is. Tehát nekem jó az, hogyha a másiknak jó, nekem érdekem az, hogy a másiknak is jó legyen. Azaz, nem azért húzom ki a fuldoklót a folyóból, mert ott a televízió és ezáltal hírnévre szeretnék szert tenni, hanem azért húzom ki, mert jót tenni jó. Azért, mert becsülöm az értékét és szeretem a másik embernek az életét. Eljutottunk tehát egy egyéni alternatív értékrendből egy alternatív gazdasági struktúra fölvázolására. Hogy ezt nem csak írják és nem csak beszélik az emberek, hanem cselekszik is, ezt már hallottuk az eddigi előadásokból, hiszen vannak alternatív kapitalisták, vannak fenntarthatósági vállalatok, vannak etikus bankok, ugye Magnetbank és az összes többit Zsolnai professzor előadásából hallottuk. Én most itt egy nagyon különös cégcsoportot szeretnék kiemelni, a Focolare Mozgalom Közösségi Gazdaság cégcsoportját, mert az ő szlogenjük az, hogy szeretettel gazdálkodni, ezt akarják megvalósítani, és profitjukból a szegényeknek adakoznak. Ott kezdtük tehát el, hogy az én értékrendem, az én nézőpontom, az én gondolkodásmódom megváltozott, és ez vezetett el a szerzetesi hivatásomhoz. Jelenleg egy szerzetesi közösségben élek, egyszerűségben, szeretetben, és a gazdasági tevékenység, amit eddig folytattam, az ugyan megmaradt, de megváltozott dimenziókban. Megváltozott körülöttem a struktúra, és ezekben a megváltozott dimenziókban én igen jól érzem magam. Köszönöm szépen!